Tetszik neki az apja. Jó, de kifajott a nyeled. Még egy nála is kifajt. Na, most menjünk vezetni, azt mondja az Andor. Na, ő. Ez az Index, kisfiam, nem ő. Na, Andor első fűben mászása. Ajjaj. Júj! Hogy tart ez az apa? Andor, várja, megmutatom, hogy kell ez. Várjál, gyere addig, Andor, ide. Gyere, Andor, menj oda anyához, megmutatja apa, hogy kell. Andor, nézd! Juhú, hát ez full király! Kicsit hideg, de hát most ez kit érdekel? Nem fejünk. Andor, nézd, itt vannak ilyen kis virágok. Lehet vele játszani. Gyere, hát kicsit hideg, na. Nem baj az, gyere. Nézd, megnézed? Virág. Nagyon jó. Ezt megnézheted, ha? Ez hideg neki. Próbáld meg lerakni most. Ide a napra. Gyere, nézd! Itt is van, itt ilyen másfajta növények vannak. Hoppá! Azaz, gyere, nézd! Andor! Andor! Ezt? Nézd csak, én nem félek. Fűszál. Anya is megmeri fogni. Nem kell félni. Fúj a szél. Andor! Nem lesz ilyen paragé. Gyere le! Itt a kamera gyere, is. ezt a kamerát is megkapod. Csak. Andor! Andor! Hát itt nagyon jó, nézd meg én, hogy el vagyok. Apa ott henyél a fűben, mint egy nyoszi. Nincsen semmi baj ezzel. Juhú! 1, 2, 3000, 4000, 5000, 7000. Andor, nézd! Nézd csak! Itt vannak a virágok. Nézed? Nézed ezt? Ez nagyon érdekes, ez a kis virág, ez tetszik neki. Itt van ez. Andor, nézd. Lemersz menni? Még semmi gond. Na, semmi gond. Jaj, a momhoz át akar menni. Andor, nézd. De jó. De taknyos. Lemerem tenni. Kicsit szúrhatja. Ja, szúrja szerintem. Jó. Hol ez a fű? Mind törteled a kis kezedet? Probléma van, Dortyus? Probléma? Füles bagoly.
Csiki Miki! Csiki Miki! Egy momásnak veszeles a papu ezeket most. De még... Finom a kajadorc. Andőci. Jaj, te pocsolj. Hello. Hát hello. Hello. Mi a helyzet, kis biciklis? Jó a bicikli? Na. Hozok neked egy másik sapit. Trrr. Öttyökö? Milyen bika van ott, vagy mi ez? Kecskéknél. Nem baj, eljöttérő szöge. Na, gyere. Oda kell érte menni. A fűre rá kell menni. Rámersz menni? Mindjárt jön a sétás sapkád, jó? Endőt. Csókolom, csókolom. Jó, de szemébe se bocsánat. Na, kis kopasz. Ezt ráadatjuk. Ez nagyon jó, ez a kis sapi. Já, nem is kell megtenni. De nekem már elcsúszott neki. Zenebona. Beindult a zenebona. Zene. Te kajáltál már? Hát csak ilyen nasikat. Főzzek most. Majd este. Nem, már kimelegett. Kihűlsz. Este, ja, este főzök. De most nekem kéne. Még ki vagyok. Mi van? Búverrel jártél. Csak megnézem, hogy mi van. De jó. Mi az? Ez ilyen kajálda. Nagyon jó. És maházit lehet főzni, meg De minden. jó. Engyert? Na és mászkál valami? Megmásztam azt a 8-át. Nem mond. De. Melyiket, amit mászkál? Hát annak a nehezebbik verzióját. Ouch! Ügyes ez a fatár? Ügyes. Most még egy 7 plusz le kéne küldeni, amit 2 éve összeraktam, tudod, amikor ott fönn voltunk. Azt kéne leküldeni. Nem másztál valami nehezebbet is, most már képes vagy rá. Hát, jó, de annak az ülője amúgy annak a 7C plusznak, annak 8C plusz az ülője. Hát akkor azt mász meg. Hát először a 7C plusz megmászom, ha tudom, és akkor utána majd próbálom. Andor, nézd ide! Nézd ide, Dort!
veszi az Andor? Veszi valamit pirosat a teje. Andor, gyere nyúljunk hozzá ehhez. Jó, de nagyon nyálas vagy. Lehet ezt a pulcsit is le kell venni róla. Nagyon meleg vagy, darcas-marcas. Hát jó, de valami pulcsi kell rá. Kihozom a másik kocsolót. Jó. Egy sima pólót hozhatsz neki. Aha. Andor, Andor, ott vannak fönn a kecskék, ott fönn. Ott szaladgálnak, látod? Nyugaskodunk, nyugaskodunk. Ez viszont nagyon tetszik neki. Jaj, de tetszik ennek a mezitlábasnak. Rögököcsöt kapott. Rögököcs. Nagyon rögököcsöt kapott ez a mezitlábas. A báb. Júj, de nagyon rögököcsöt kapott. Mezitlábas kisgyerek. Na, most megnyűszörög. Andor, te csoncsú gyerek vagy. Na, puszi. Puszi.